Üdvözlöm mindazokat, akik ma jelen vannak a tárgyaláson. Az ülés most megkezdődik, Bang gyilkosság ügyében. Kérem a feleket, hogy foglalják el helyeiket. Kezdődjön a tárgyalás. Kérem az ügyészt, hogy foglalja össze a Bang szemben támasztott vádakat. Tisztelt Bíróság! Bang a nemesi származású megyerismánt olyan cselekedettel vádolom, mely súlyos bűncselekménynek minősül. A vádlott ellen számos tanúvallomás és különféle tárgyi bizonyíték van. A körülményekből és bizonyítékokból arra következtettünk, hogy Bang részt vett a Gertrudis királyné ellen elkövetett gyilkosságban. Minden jel szerint azon személyek közé tartozik, akik feltehetőleg részesei voltak a bűn elkövetésének. Bang tettei kárhozatást érdemelnek. Arra kérem a tisztelt bíróságot, hogy minden elhangzott dolgot figyelembe véve szigorúan ítélje meg és szabja ki a bűnösnek járó büntetést. Fel tudna sorolni néhány bizonyítékot? Természetesen. Itt vannak például Liberace és Gizella tanúvallomásai, melyekben többek közt azt is elmondják, hogy látták Bang a királynével beszélni még a halála előtt. Arról is beszámoltak, hogy Bang érdekesen viselkedett már a királynő halála előtt is. Amikor pedig látták beszélni a királynével, akkor igazán idegesnek tűnt. Nem mellesleg a bűn helyszínén megtaláltuk Bang szeretett medálját is, mely elég gyanús, hiszen mindig úgy vigyázott rá. Érdemes még megemlíteni, hogy Bangnak elég erős indítéka lehetett, hiszen a királyné öccse Otto összeszűrte a levet Bang feleségével, Melindával. Ráadásul a királyné még támogatta is, hogy az öccse udvaroljon Melindának. Rendben, köszönöm. Kérem a védelmet, hogy mondjon pár szót védence érdekében. Ha úgy gondolja, akkor cáfolja a felhozott bizonyítékokat. Tisztelt Bíróság! A védelem nevében szeretném megkérdőjelezni az igen ellenmondásosnak látszó bizonyítékokat és a tanúvallomásokat, melyek védencem ellen felhozásra kerültek. Az ügy körülményeit nem egyértelműek és számos kétség merül fel a vádak hitetlensége illetően. Bang nem csupán ártatlan, de hűséges szolgája volt a királynénak. A királynővel jó viszonyt ápolt, így semmilyen oka nem volt arra, hogy bármilyen módon is ártson neki vagy a családjának. Mellesleg Bangnak hihető alibija is volt, sőt, még tanulja is van rá, melyben le van írva, hogy Bang a királynével való diskurzus után Péter Ispánnal találkozott. A medál, amit az előbb említett, az ő már nagyjából egy hónappal ezelőtt elhagyott valahol, vagy ellopták tőle. Az is lehet, hogy valaki szándékosan akarta gyanúba keverni Bangban. Ezen körülmények figyelembevételével véleményem szerint egyáltalán nem indokolt bármilyen nemű büntetést kiszabni rá. Arra kérem tehát tisztelt bíróságot, hogy méltányoljon az ártatlanságát és mentse fel védencemet minden vád alól. Rendben, köszönöm. Ezen körülmények figyelembevételével fogom meghozni a döntést.